Permetezési tervek készítése és részletes inputanyagbeszerzési listák összeállítása a szezonra most egyszerűen és gyorsan lehetséges a KX Plannerrel. Készítsen a Quizda Agro szakértői által kidolgozott permetezési terveket szőlőültetvényére mindössze néhány perc alatt. A permetezési terv összeállításához látogasson el a quizda.hu/KX oldalra. Kattintson a bejelentkezés regisztráció gombra, majd jelentkezzen be az e-mail címével és a jelszavával. Ezután kattintson a KX Planner megnyitása gombra. A képernyő jobb felső részén válassza az új permetezési terv létrehozása gombot. Majd indítsa el az új permetezési terv elkészítését. Töltse ki az űrlapot, adja meg a permetezési terv nevét és az adott terület nagyságát. Jelölje meg, hogy ültetvényében ökológiai gazdálkodást folytat-e vagy sem. Kultúra megadásánál válassza a szőlőt, opcionálisan kiválaszthatja a szőlő fajtáját is. Végül adja meg az átlagos permetlé mennyiségét. Ezután kattintson a tábla helyének megadása mezőre, és adja meg a helyszínt, hogy a területhez legjobban illeszkedő permetezési tervet ajánlhassuk. Állítsa be a terület pontos helyét a térképen. Most már megtekintheti a javasolt permetezési tervet a KX Plannerben. A továbbiakban igény szerint módosíthatja a tervet, permetezéseket eltávolíthat, hozzáadhat, vagy kiegészítheti az adott kezelést további készítménnyel is. Ehhez kattintson az Ugrás a permetezéshez gombra, majd válassza a termék hozzáadása lehetőséget. Ezután válassza ki a kívánt terméket és adja meg a mértékegységet. A NEBIH által engedélyezett növényvédőszerek adatbázisában szereplő összes termék megtalálható és kategóriák szerint szűrhető. Termékeket törölni is egyszerű. Kattintson az adott termék jobb felső sarkában lévő ceruza ikonra, majd válassza a termék eltávolítása gombot. Az elkészült permetezési tervet bármikor igénye szerint módosíthatja. A képernyő tetején középen található a terméklista. Itt egyénileg beállíthatja a mennyiségeket, a raktárkészlet figyelembevételével, és a vásárlás előtt le is töltheti ezt a listát. Ha befejezett egy permetezést, a KX Plannerben megjelölés befejezettkéntre állíthatja. Így az exportban is befejezettként fog megjelenni, ami megkönnyíti a későbbi dokumentációs folyamatokat. Opcionálisan módosíthatja a permetezés időpontját, és megjegyzéseket is hozzáadhat, ezek az exportban is megjeleníthetők. Bármikor felveheti a kapcsolatot az ön szaktanácsadójával, ha kérdése merül fel vagy szakértői tanácsra van szüksége. A felső menüsor jobb szélén bármikor megtalálja területileg illetékes szaktanácsadóját. Látogasson el a www.quizda.hu/KX oldalra. Regisztráljon most és készítse el személyre szabott permetezési tervét néhány perc alatt.